Kezdjük, vagyunk, jó? Akkor itt mi is kezdjük. Köszöntök mindenkit, azt is, aki hallgat, azt is, aki a YouTube-on vagy a Facebookon csütörtök este 8-kor a premierjeink időpontjában, vagy azt követően bármikor hallgat, illetve néz bennünket. Mielőtt belekezdünk mai témánkba, felhívom szíves figyelmüket arra, hogy az önök anyagi támogatását közvetítő patreon.com oldalunkon egy új támogatási formát hoztunk létre, az előző 5 mellett, ez pedig a Gavallér elnevezésű. Kifejezetten önmagukat reklámozni szándékozó cégeknek ajánljuk. Ennek részletes leírását az alattam itt és most látható internetes címen találják meg, tehát a Gavallér elnevezés alatt. Még egy dolgot találok fontosnak elmondani a bevezetőben. Ma főbeszélgetés után elindítunk egy új sorozatot, melynek címe Zöld és Zöld. Tulajdonképpen ebben az időközönként jelentkező rovatunkban ismert és nem ismert emberek példáit mutatjuk be, hogy ők mit tesznek a hétköznapi életük során annak érdekében, hogy valamilyen módon hozzájáruljanak a globális felmelegedés egyre fenyegetőbb következményeinek megelőzéséért. Ezt a sorozatunkat a Raiffeisen Bankkal együttműködve a fenntartható fejlődés érdekében gondoltuk fontosnak elindítani. De mielőtt ennek a sorozatnak az első részét láthatják, jöjjön a mára szánt főinterjú. Mitagadás, sok témaötletet kapunk önöktől, ezek között is feltűnően sokat azzal kapcsolatban, hogy foglalkozzunk korunk leggyorsabban fejlődő tudományával, a genetikával. Most, hogy a koronavírus mutánsa még itt ólálkodik körülöttünk, gondoltam itt az alkalom, hogy napirendre tűzzük a genetika témakörét. Vektorvakcina és mRNA-s vakcina, két fogalmat biztosan megtanultuk az elmúlt 2 covidos évben, még ha többségünk nem is tudja pontosan, mit takarnak ezek a fogalmak. Azt ugye tudjuk, hogy minden vakcina oltás célja, hogy a test védekező rendszerét, az immunrendszert aktivizálja, tehát célirányos működésre serkentse. Azt is olvastuk számtalanszor, hogy az úgynevezett vektorvakcinák, az AstraZeneca vagy a Sputnik, a védőoltások kicsit régebbi típusával végzik ezt az aktiválást, de az mRNA-s vakcinák, a Pfizer, a BioNTech vagy a Moderna már új módszerrel teszik ugyanezt. Azonban akár régi, akár új a módszer, mindkettőnek a genetika az alapja. Fel kell deríteni hozzá ugyanis a vírus génjeit, és ismerni kell hozzá az emberi szervezet, a sejtek működését. A kínai Sinovac-ot itt azért nem említjük, mert ott elölt vírust visznek be a szervezetbe, és nem a vírus genetikai kódját. A másik 2 módszer viszont nem létezne genetikai ismeretek nélkül. De most alapvetően nem a Covid-ról és nem is a vakcinákról, hanem arról a tudományról, a genetikáról fogunk beszélgetni Lakatos Péter professzorral, amelynek köszönhetően védekezni tudunk az ilyen veszélyes vírusok ellen is. Hát akkor rég nem találkoztunk, utoljára ugye az ATV-ben valamikor 5 évvel ezelőtt, és akkor rögtön hadd kezdjem azzal a kérdéssel, miután rengeteg néző teszi föl nekünk, vagy ajánlja föl ezt a témát, hogy van-e megfejtése arra vonatkozóan, hogy miért érdekli ilyen nagy ütemben, vagy nagyon széles körben az embereket ez a genetika. Tehát ez valamiféle csodavárás, túlmisztifikáció, vagy mi az, amiért a genetika iránt minden civil ember is élénken érdeklődik? Talán azért, mert mindenki érzi, az is, aki nem szakember, hogy valahol ez a létünk alapjaihoz vezet, ahhoz visz közel. Nem akarom azt mondani, hogy a jóisten kódja, de valahol mégiscsak a lényegünket képvisel, és azért ez minden ember szakmájától függetlenül izgat. Na, mielőtt belemegyünk a részletekbe, engedje meg, hogy rövid életrajzzal közelebb hozzam önt a nézőkhöz, illetve hallgatókhoz. Dr. Lakatos Péter 1956-ban született Budapesten, 65 éves, apja agrármérnök, anyja adminisztrátor volt. Lakatos Péter az egyetemen általános orvosként végzett, majd belgyógyászi, endokrinológiai és nukleáris medicína szakvizsgákat tett, PhD-vel és tudományos akadémiai doktori fokozattal rendelkezik. Jelenleg a Semmelweis Egyetem belgyógyászati és onkológiai klinika igazgatóhelyettes professzora. Élettársa, valamint első házasságából származó 35 éves fia
ugyancsak orvosok. Gyógyító tevékenységét sokféle orvosi és tudományos díjjal ismerték el, kiemelhető ezek közül az amerikai NIH Fogarty Award, a kanadai Terry Fox díj, a Jendrassik díj, valamint a Pro Universitate díj. Több mint 40 éve oktat orvostanhallgatókat, tart orvostovábbképzéseket, jelentős a tudományos munkássága, elsősorban a kálcium anyagcserére és a pajzsmirigyre vonatkozóan, de számos új generációs genetikai módszert nemzetközileg is elsőként ő és munkacsoportja dolgozta ki. Ez körülbelül az életrajz. Most ebből az életrajzból én úgy következtetem, hogy ön nem genetikus, de akkor, ahogy az imént az életrajzában olvastam, hogyan sikerült számos új generációs genetikai módszert nemzetközileg is elsőként önnek és munkacsoportjának kidolgoznia. Kedvtelésből foglalkozik ilyen behatóan a genetikával? Valóban nem vagyok genetikus, azonban nagyon szerencsés ember voltam. Én a 89-től 92-ig az Egyesült Államokban dolgoztam, és nekem 89-ben módon volt már ezzel az úgynevezett PCR reakció. Most hallottuk ezt a Covid kapcsán, hogy PCR vizsgálat. Ugye PCR-tesztek, PCR ugye? teszteként, tehát a PCR módszerrel dolgozni 89-ben. Csak azért mondom, mert néhány éve előtte került egyáltalán leírásra ez a módszer. Tehát akkor még az Egyesült Államokban sem sokan ismerték, de véletlen úgy húzta, hogy én olyan helyen dolgoztam, ahol ezzel megismerkedtettem, és nyilván innen van a szeretete ennek a területnek. Én soha nem voltam elméleti genetikus, sokkal inkább mindig a klinikum oldaláról néztem azt, hogy lehet felhasználni a diagnosztikában és a terápiában a genetikát. Ez is aztán így adódott, hogy végül is 89-től, mivel ezt csinálom, még ha a végzettségem nem is ez, de picit foglalkoztam vele. És Hát talán azért 30-33 év igen, picit foglalkozásnál talán több. Akkor rátérve beszélgetésünk tárgyára, a genetikára. Mikor az ősember a vadállatokat háziasította, tehát tapasztalati úton megváltoztatta a vadállatok bizonyos tulajdonságait, már akkor is genetikai változásokat hozott létre, noha ezt az ősember nem tudta, ugye? Így van. Az ősembertől kezdve végig az emberiség, amikor állatokat például keresztezett, vagy pedig növényeket keresztezett. Tulajdonképpen hát ugye Mendel is ezt csinálta az 1860-as években, amikből lettek az első öröklődéstani törvények, a Mendel törvények. Ez korszakalkotó volt, bár ő még a gén fogalmát például nem használta, azt egy Johansson nevezetű kolléga használta 1909-10 táján. Ő fedezte föl azt, hogy lehetnek ilyen kis egységek a teljes genetikai állományunkon belül, és aztán persze nagyon sokan hozzájárultak az egész terület tudatosulásához, fejlődéséhez. Nagy áttörés volt ugye 53-ban, amikor Watson és Crick fölfedezte a DNS szerkezetét, ezt a bizonyos kettős spirált, amit mindig ábrázolnak is fényképeken, illetőleg megfejtették ezt követően ezt a bizonyos kódrendszert, ami a DNS lényege, ami a teljes ránk vonatkozó információt tartalmazza. Mitől vált egyáltalán lehetővé a gének tudományos vizsgálata? Hát ugye haladt előre a biokémia, de kellett hozzá a biofizika is, sőt, tehát az atomfizika. Hiába voltak különböző biokémiai vizsgálatok, például amit Watson és Crick csinált, hogyha nem lettek volna mellettük olyan tudósok, akik például kristallográfiával, tehát egy biofizikai elven működő molekulaszerkezet felderítő módszer tannal rendelkeznek, akkor soha nem derült volna ki például ez a kettős spirál dolog. Tehát én azt gondolom, hogy itt fizikusok, biofizikusok, kémikusok, biokémikusok, és persze egy idő után orvosok együttműködése tette ezt lehetővé. Kezdjük akkor az alapoktól, és nagyon kérem, bár ön erről híres, hogy úgy magyaráz, hogy mindenki megérti, legyek én itt a közös többszörös, legkisebb közös többszörös, hogy azért amit nem értek, ott mindig közbe fogok szólni, elnézést kérek ezért előre is. Egyáltalán mi a genetika? Induljunk ki ebből. Hát ugye egyszerűsítve mondanák, akkor mondhatnák, hogy örökléstan, de hát ez azt gondolom, hogy túl leegyszerűsített dolog. Sokkal inkább azt mondhatnánk, hogy a ránk jellemző tulajdonságok, vagy hát bármilyen élőre jellemző tulajdonságnak valamiféle kvintessenciája. Ugye a genetika foglalkozik ezzel, hogy hogyan tud egy ilyen pici helyen, mint a sejtmag, a ránk jellemző összes tulajdonság kódolva lenni, és ez minden egyes élőlény így van. Ez az egyik része. A gén tehát a sejtmagban található? A gén a sejtmagban található, azonban egy nagyon érdekes dolog, hogy a teljes genomunk, úgy hívják a teljes genetikai állományunkat, hogy genom, teljes genomunknak kb. 1,5% gén csak.
Tehát a DNS mindössze 1,5%. Ha azt gondoljuk, hogy a DNS-ünk például emberre vonatkoztatva, kihúznánk kb. 2 méter hosszú lenne. Ezt csak azért mondom, hogy emberre vonatkoztatva, mert vannak olyan lények, akiknek nem ennyi. És ugye nincs összefüggés a DNS hossz és az intelligencia között, mert például a vízililiumnak 100 méteres, tehát, és mégsem okosabb nálunk. Ilyen gémből, ugye sokáig azt hittük, hogy van vagy 100-150 ezer, most már azt gondoljuk, hogy a 25-30 ezer van csak, és ez, ahogy mondtam, a 1,5%-a a teljes genetikai állományunknak. Hogy mi a 98,5, ez egy igen érdekes kérdés. Miért azt nem tudják? Egész biztosan nem, ez a nagyon komoly kutatástárgya most, és ebből nagyon nagy eredmények születnek, csak hogy egyet mondjak, például vannak ugrálógének ebben a nem kódoló szakaszban, a 98,5%-ban. Ez azt jelenti, hogy többféle ugrálógén van, ez azt jelenti, hogy le tudják magukat másolni, és átugranak egy másik kromoszómára, vagy magukat ki tudják vágni ebből a területből, és szintén egy másik helyre be tudják tenni. És mi van, hogyha átugranak egy másik kromoszómára? Hát például ma nagyon sokan azt gondolják, hogy a daganatképződésnek egy fontos része ez, illetve vannak, akik azt gondolják, hogy például a öregedésnek is egy fontos része. Vannak olyan próbálkozások, hogy ebből az ilyen ugráló génekből megmondani azt, hogy ki hány éves. Tehát például olyan módon, ahogy ma meg lehet genetikailag mondani egy vércsebből, hajszából, ugye krimikbe látjuk, hogy ki a gyilkos, meg lehet mondani, úgy tűnik, hogy ki hány éves. Hogyha találunk, ez azért lenne érdekes mondjuk kriminológiánál maradva, mert ha találnak mondjuk egy vércseppet, vagy egy nyálcseppet, akkor azt tudjuk mondani, hogy férfi, 62 éves. Uh-huh. Mindjárt szűkíti a kört, hogy kit kell keresni. Szóval azt gondolom, hogy a következő 10 évben igen érdekes dolgokat fogunk találni a nem génstruktúrájú genomrészben. Azt az alapot is tisztáznunk kellene, hogy tulajdonképpen mi a gének szerepe az emberi szervezetben? Ugye alapvetően, hogy most le akarom egyszerűsíteni, mi fehérjékből, zsírokból és szénhidrátokból állunk. Ezek közül, hát ha szabad egyáltalán rangsort állítanak, a fehérje a legfontosabb, hiszen az összes enzim, tehát amelyek biokémiai folyamatokat irányítanak, működtetnek, azok fehérjék végül is valahol. Most ezeket a fehérjéket 20 különféle aminósav építi föl. Ezek nélkül a fehérjék nélkül nem létezne egyetlen élő szervezet sem. Na ezeknek a kódját tartalmazza a gén. Ahogy mondtam, egy fehérjének egy gén. Na most ugye azt lehet észrevenni, hogy az előbb azt mondtam, hogy van 25-30 ezer génünk, de van 100-150 ezer fehérjénk. Úgy lehet. Hát úgy lehet, hogy nagyon érdekes, hogy vannak olyan fehérje jellegű anyagok kódolva bennünk, amelyek egy másik fehérje elkészülte után ezt a fehérjét nyirbálják, módosítgatják. Ezt úgy hívják, hogy poszttranszlációs modifikáció. Ebből kifolyólag, ez azt jelenti, hogy a gén átíródása utáni módosítás. Ennek az a lényege, hogy akkor 25-30 ezer kódolt fehérjével, vagy egymást is tudják nyirogatni, előállítunk 100-150 ezret. Ez csak egy része a csodának, hogy mire képes a természet. Hihetetlen koncentrált kódolásról van itt szó, hogy olyan információs sűrűséget ér el a DNS, amit egyelőre csak próbálkozunk a különböző informatikai eszközökkel. De mit használ, mire jó egyáltalán, amikor a gént fölfedezték, mert azért ez nem egy nagyon régi találmány, ugye? Tehát nem olyan régen tudja az orvostudomány, hogy az emberben gének. 100 éve. 100 éve, igen. Tehát nem mondjuk ősidők óta. Onnantól kezdve mi változott meg, vagy mire volt ez hasznosítható? Mire volt ez jó felismerni ezt? Hát rengeteg betegségnek az okát megtudtuk. Ugye itt gondolok az öröklődő betegségekre egyfelől, másfelől pedig az olyan betegségekre, amik ugyan nem öröklődnek, de genetikai oka van. Hát ma már azt gondoljuk, hogy például a daganatképződés, vagy legalább a daganatok tekintélyes részének, és ez a tekintélyes rész naponta nő, lehet, hogy el fogunk jutni a 100%-hoz, genetikai eltérés az oka. És ez ugye, hogy tovább menjek, ennek további vonzata is van, mert nem csak fölismertük ezt, hanem ma már gyógyszerek vannak. Tehát meg tudom azt mondani, hogyha nekem van például egy olyan vastagbél tumorom, amelyben van egy káros nevű génnek a mutációja, akkor erre van gyógyszer, és azzal kell kezelni engem, mert az sokkal jobban fog nálam hatni. Ha ebben a tumorban nem káros mutáció, egy másik gén mutáció van, arra is van gyógyszer, és akkor azzal kell kezelni. És itt közeledünk a személyre szabott orvosláshoz. Amiről manapság egyre több szó esik. Igen. Ugye azt már tisztáztuk, hogy a gének a DNS szakaszai, tehát azért a bizonyos kettős spirálé, amely maga az örökítő anyag. Ez lényegében akkor egy adattároló, ebben az adattároló egységben mennyi információ van? Hát rettenetesen sok. Ugye ez egy nagyon érdekes dolog, mert egy
orosz tudós, akkor még szovjet 1964-ben fölvetette azt, hogy használhatnánk-e a DNS-t adattárolónak. Az érdekesség ugye ott van, hogy addig és jelenleg is ismert adattárolás az a bináris rendszer, tehát vagy megy az áram, vagy nem. 0-1 jelek mennek, ugye? Tehát két állapot lehet a rendszerben. Na most mivel a DNS-ben 4 betű van, ugye, az A, T, G, C. Ezek miből adódnak? Ezek cukormolekulák, ugye adenozin, timin, citozin, guanin, és ezért a kezdőbetűkből jön az A, T, G, C. És ugye a DNS szálról, amikor azt mondtuk, hogy 2 méteren van 3 milliárd betű, hát ezek a betűk vannak ott. DNS, gondoljuk meg, nem igényel nagy energiát. Tehát ugye nem kell hozzá áram, hogy fönnmaradjon, mint például bármilyen elektronikus eszközünkben. Hiszen mamutokban is megtalálják 100 000 évre visszamenőleg. Így van, 100 000, ott a DNS. Tehát igen. nagyon sokáig eláll, hogy így mondjam, energia nélkül, és ahogy mondtuk, ugye sokkal sokrétűbb és nagyobb információs sűrűséget lehet elérni. Tehát meg lehet azt csinálni, hogy bármit kódolhatunk DNS-be. Csak hogy példát mondjak, ugye azt gondolják, hogy 2025-re az emberiség össztudása az 33 zettabyte lesz. Most a zettát úgy kell elképzelni, mint azt mondom, hogy 3,3 és utána 22 nulla. Ez elég sok. Na ez például egy ilyen pingponglabda méretű DNS-ben el lehetne helyezni. De hogy életszerűbbet mondjak, például a Facebooknak a jelenlegi teljes információtartalma, tehát tudjuk, hogy milyen sokan vannak rajta, mindenki beír mindent, hogy hol épp hol jár. 1,5-2 milliárd ember. Így van. Na most ennek a teljes jelenlegi információtartalmát egy fél mágszemnyi DNS-be bele lehetne tenni ebben a pillanatban. Hát úgy lehet beletenni, hogy a mágneslemezre rá lehet tenni az információt. Ugye ma már lehet látni ilyen egészen picike drive-okat, ugye külső drive-okat, mit tudom, 1 cent Ez is. ugyanaz az emberi szervezetben is? Igen, na most ugye a dolog lényege az, hogy az emberi szervezet végül is információt tárol a DNS, csak ott ugye a ránk, nem videófilmet, hanem a ránk vonatkozó információt, és ha megnézzünk egy embert, elég bonyolult képződmény, képzeljük el, hogy annak a minden egyes információt tárolja. Most azért van egy nagyon fontos dolog, amit érdemes itt megjegyezni, hogy nem mindenható a genetikai információ, mert van még egy olyan dolog, ami a külső környezet. A kettő együtt fog egy embert alakítani. Tehát ha azt nézzük, hogy én milyen ember lettem, az nem csak a génjeim miatt van, hanem az, hogy milyen környezet. Tehát ha engem még egyszer megcsinálnának az én génjeimből, ugye ez, ami hát divatosan klónozás, akkor nem biztos, hogy ugyanolyan ember lennék. Mert ha teljesen más dolgokon mennék keresztül, más iskolába járnék, más tanár lenne, máshol lennének a barátaim, szóval minden a külső környezet más lenne, akkor én nem lennék ugyanaz. Külsőre lehet, de személyiségileg nem. Azt találtam, hogy 1987-ben már elkészült az első hozzávetőleges géntérkép, amelynek segítségével már betegségekért felelős gének is azonosíthatóvá váltak, és 2003-ban jelentették be, hogy elkészült a Human Genome 99,99% pontosságú térképe. Azóta már sikerült például a 100%-os is? Nem. Nem? Nem sikerült. És miért nem? Azért nem, mert vannak olyan, mondjuk úgy, hogy ismétlődő betűsorozatú szakaszok a genomunkban, amit az akkori technikákkal nem lehetett jól meghatározni. Ezért ezt tulajdonképpen kihagyták abban az időben. Azóta sokat fejlődött ez az úgynevezett szekvenálási betű meghatározási technológia, és már ezeknek a nagy részét is ugye megcsinálták. Jelen pillanatban azt lehet mondani, hogy körülbelül van meg egy olyan 3 millió betűnyi terület, ami nincsen pontosan meghatározva, de hát valószínű, hogy a következő években ez is meg lesz. Ez akkor azt jelenti, hogy nem tudnak mindent még az emberi génkészletről. Hát mondjuk a 99% az elég sok, de azt nem lehet mondani, hogy a 100%-ot, de ennél sokkal fontosabb, hogy ez csak a betűsorrendet jelent, hogy ez valójában mit jelent, azt mondtam, annak a 1,5%-át se tudjuk, mert ugye a 25-30 ezer gén nem mindegyikéről tudjuk, hogy mit csinál. Hát nem is beszélve a 98,5 nem génstruktúrájú genetikai részről. Azt olvastam, hogy vannak vélemények, amelyek szerint a géntérkép nem olyan nagy orvosi áttörés, mert hiába találtak több mint 4000 betegséget okozó génmutációt, a kezelés módját, mivel nem találták meg, így nem is annyira értékelhető. Hát ugye ez ma már ez nem 4000, hanem inkább közelebb van a 10 000-hez. Igen? Ez is egy fejlődés, igen. Hát másrésztről pedig hát attól függ, hogy honnan nézzük. Amikor ez a genetikai hát ugye térkép készítése folyt, akkor mindenki azt hitte, hogy ezzel minden orvosi egészségügyi probléma megoldódik. Hát nyilván ez nem történt be, meg túl nagy volt a várakozás. De ha objektíven nézzük, akkor az igen jelentős az előrelépés.
ezt tette lehetővé, hogy már említettem is azt, hogy nagyon célzott gyógyszereket tudunk kifejleszteni. Tehát nem csak azt mondjuk, hogy egy bizonyos daganatra, hanem XY konkrét mondjuk vastagbél daganatára. Tehát ez, amiről beszéltünk, a személyre Mert azért hiába egyfajta típusú betegségről van szó, de azon belül rengeteg igen, mert kiderült, hogy van. több mutáció, genetikai változás okozhatja ugyanazt a betegséget, például vastagbélrákot, de nem mindegy, hogy melyik okozta, mert azt szerint másképp kell kezelni. És hát ugye korábban az volt, hogy mindenkit ugyanúgy uniformizáltan kezeltek. Tehát ez például meg is mutatkozik, mert mondjuk a 15 évvel ezelőtt egy áttétes vastagbélrákosnak a túlélése 3-4 hónap volt. Ma már nem kizárt, hogy 4-5 év. Tehát azért igen jelentős. És vannak olyan, hát például főleg vérképző szervi rákok, amelyek meggyógyíthatók ma már. Tehát nem csak, hogy tovább él az illető, hanem effektíve meggyógyítható. Megint csak nem volt elképzelhető 20 évvel ezelőtt. És ennek mind a genetikához van köze. Igen, ez nagyon-nagyon fontos szerintem. Hát arról nem is beszélve, hogy rengeteg helyen lehet diagnosztikailag is használni, akár a COVID kimutatásra, mint láttuk is az elmúlt 2 évben. Igen. Egyébként mennyi ideig tartott, és mennyibe került a 2003-as géntérkép elkészítése? Hát az ugye 90-ben kezdődött, tehát 13 évig tartott, kicsit több mint 3 milliárd dollár, és hát ebben 6 ország 20 kutatóintézete vett részt, tehát egy őrületes, hogy mondjam, energiabedobás volt, tehát el lehet képzelni, hogy több ezer ember dolgozott rajta, 13 évig 3 milliárd dollárért. Ma egyébként mennyi ideig tart egy géntérkép elkészítése, és mennyibe kerül? Hát, hogyha egy teljes emberi genomról beszélünk? Igen. Egy teljes emberi genom maga a szekvenálási, a laboratóriumi része, úgy mondom, az akár egy éjszaka lehet. Ennek a költsége, tehát a vegyszer költsége, az talán $1000 alatt van. Ugye, ami nagyon fontos, és mert ezzel még nem lehet sokat kezdeni, ez nyers adat, ugye ki kell értékelni, azt tart sokkal tovább, tehát az eltartat 1-2 hétig is akár, vagy 3 hétig, és valószínűleg ez még inkább többbe kerül, mint maga az alapanyag. De látjuk, hogy töredékére ment a új technológiáknak köszönhetően. Tehát, ha egy adott betegségnek keresik a tulajdonságait, akkor a genetikai okait keresik, és ehhez a bizonyos géntérképhez viszonyítva keresik? Igen. Tehát azt nézik, hogy mely gén változott meg? Igen, tehát úgy hívják, hogy referenciagenom, ez a hivatkozási genom, ami ugye eredetileg az volt, amit abban a bizonyos géntérképben 13 évet megcsináltak, azonban ennek van ma már nagyon sok finomítása, hiszen kiderült, hogy geográfiai eloszlása van az ügyeknek, tehát például Magyarországon nem biztos, hogy az a referencia minden egyes génterületen, mint mondjuk Svédországban vagy Amerikában. Ezért vannak lokális referenciagenomok, amik az adott geográfiai régióra vonatkoznak, és akkor jobb ahhoz hasonlítani. Ezekre nagyon komoly adatbázisok vannak, amit föl lehet használni, és valóban, amikor keresünk egy betegség, vagy bármilyen állapot, kórállapotnak a lényegét, és arra vagyunk kíváncsiak, hogy vajon ez genetikai befolyásoltság alatt áll, vagy nem, hát akkor nyilván megnézzük a betegeknél, és hasonlítjuk a referenciához. Igen. Arra vonatkozóan mit mondott, hogy a gének hány százalékának ismerik az orvosok a jellemzőit? A 25-30 ezer gén talán 2/3 legjobb esetben. Ugye azt tudjuk, hogy vannak gének, de nem mindig tudjuk, hogy az mit csinál pontosan. De azért azt ki lehet jelenteni, hogy a géntérkép nagyban javítja a gyógyítás hatásosságát? Hogyne, én azt gondolom, hogy igen. Tehát nagyon sok olyan orvosi beavatkozás van, diagnosztikus és terápiás, ami valahol innen indult, ezen alapszik, és nem is biztos, hogy az alkalmazó orvos ezt végig gondolja, mert annyira természetessé vált már mostanra. De ugye ma még olyan költséges ez a dolog, hogy nincs minden embernek géntérképe. Igen, egyrészt költséges, bár, mint láttuk, ugye azért jelentősen csökkent a költség, és talán meg is fizethető. Van egy cég Amerikában, aki $999 megcsinálja. Tehát durván olyan 300 000 forintért. Igen, most persze mindenkit óvatosságra intenék. Ez úgy működik, hogyha valaki a honlapjára fölmegy, jelentkezik, kifizeti a pénzt, akkor küldenek egy ilyen kis tartályt, bele kell köpni, vissza kell küldeni, és akkor körülbelül 4-5 hét múlva a mobiltelefonjára letöltik a teljes géntérképet. Na most ezt nem ajánlanám senkinek. Azért nem, mert ez egy nagyon veszélyes játszma. De nagyon-nagyon kevés olyan ember van, aki ezt tudja kezelni. Azt kell mondanom, hogy talán kevesebb, mint 1%-a az embereknek. Mit kell tudni ezen kezelni? Hát képzeljük például azt el, hogy azt írja vissza ez a cég, hogy önnek a
következő 10 évben egész biztos, hogy Huntington kórja lesz, és meg fog halni. Ezt szerintem az emberek többsége nem tudja kezelni, és tudnék még számos ilyen példát mondani. Hozzátéve az, hogy egyáltalán nem biztos, hogy ez így fog bekövetkezni. De tehát, sajnos ez értettem, igen. Van ilyen, igen, lehet ilyen információt tudni. Tehát a helyzet az, hogy én azt támogatom, és Magyarországon a törvény is ezt támogatja, hogy genetikai információt hozzáértő szakemberrel együtt kell megszerezni, és ha megszereztük, vele együtt kell értékelni. Tehát ez nem olyan, mint mondjuk a terhességi teszt, hogy leveszem a szupermarketbe, és megcsinálom magamnak, vagy a vércukorteszt. Ez annál sokkal bonyolultabb. Sajnos olyan dolgokat kaphatunk, amire nem is voltunk kíváncsiak. És ennek volt már nem egyszer öngyilkossága vége. Volt egy amerikai cég, akinek a nevét azért nem mondom, mert most is működik, de ők egy időben, nem is olyan nagyon régen, egy 8-10 évvel ezelőtt, ők úgy működtek, ahogy az előbb mondtam, lehet köpni, ott viszont csak $180 volt az egész. Magyarországról is több ezer ember csináltatott ilyen vizsgálatot, és aztán visszakaptak olyanokat, hogy ilyen-olyan, amolyan betegségük lesz. Nagyon sok ember pszichiátriára került, de az öngyilkosságok sem voltak ritkák, nem csak Magyarországon, az egész világon. Úgyhogy aztán az amerikai hatóságok ezt le is állították. A cég ma létezik, de nem ezt csinálja, de ezért innen lehetett látni, hogy nagyon veszélyes az ügy. Na mégis elméletben folytatva a dolgot, ha valaki ma még azért az elég sok pénz, 300 000 forint, megcsináltatja a géntérképét, és értelmezteti egy szakemberrel, milyen előnye származhat belőle? Hát úgy van ez, hogy a nemzetközi ezzel foglalkozó társaságok meghatároztak körülbelül 70 kórállapotot, amelyet ebben az esetben lehet közölni a beteggel. Azért ennyit, nem azért, mert nem lehet több információ benne, nem azért ennyit, mert ezek azok, amivel lehet tenni valamit. Akár lehet olyan tanácsot adni, hogy mit ne csináljon, vagy mit hogy csináljon, hogy megelőzze az adott betegséget, vagy egyéb módon lehet beavatkozni. Mondok egy példát, létezik olyan mutáció, ami 1000%, hogy pajzsmirigyrákja lesz az illetőnek. Meg akkor is, ha 5 éves. Ki kell venni a pajzsmirigyét előre. És van néhány ilyen eset, de nem sok, mint mondtam. Tehát ez kb. 70 ilyen állapot. Az összes többit azt nem tanácsolják közölni a beteggel. Miért? Azért, mert azzal nem lehet mit tenni, és az tulajdonképpen az egy, hogy mondjam, a betegnél nem kiszámítható a reakció. Gondoljunk Angelina Jolie-ra. Neki 86%-kal emelte az emlőrák kockázatát az a mutáció, ami benne volt. Ami nagyon sok, de nem 100. Tehát az, hogy ő neki... De levetette a melleit, és akkor igen, így biztosan erre nem így fog reagált. ez bekövetkezni, nem? Ez igaz, de mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy valakinek 21% esélye van valamilyen betegségre, ami nem ilyen egyszerű levetetjük, hanem akkor ez, és nem lehet ellene tenni semmit, mert nem ismert semmi olyan dolog, amivel megtudom, akkor mi van? És erre mondok 20 ilyet egy embernek, és minden embernél lehet ilyet mondani. Szóval tulajdonképpen pont ez a kérdésem, hogy mi jelenti ma a korlátait a géntérkép segítségével való gyógyításnak? Hát ugye egyrészt, amint mondtam, vannak olyan szakaszok, amiket még nem is tudtunk ugye meghatározni betűsorrend szempontjából, másrészt pedig az, hogy ugye, ahogy mondtam, a 98,5%-ról, aminek tudjuk a betűsorrendjét, de nem tudjuk olvasni igazából. Képzeljünk egy könyvet, annak a nagy részét csak ilyen külföldiül írták, és nem tudjuk, hogy az micsoda. Próbáljuk megfejteni most éppen. Aztán ugye nagyon fontos dolog a úgynevezett diverzitása a génrendszerünknek. Az mit jelent? Az azt jelenti, hogy ugyan azt mondjuk, hogy 3 milliárd betűből áll ugye a teljes génállománya minden egyes embernek, de ez most kiderül az utóbbi, hogy nem biztos. Vannak olyan adatok, főleg Afrikából, hogy vannak olyan emberek, akiknek akár 30, vagy sőt, vannak olyanok, akár 300 millióval is több betűje lehet. Ugye 300 millió az már 10%-a a 3 milliárdnak. És különösen érdekes ez, hogy még Afrikán belül is ez változik. Most Afrika azért érdekes, mert onnan indult az ember, az egész emberiség. És hát valahol onnan kéne levezetni magunkat, de úgy tűnik, hogy akik máshova mentek, például mi Európába, vagy elvesztettünk bizonyos genetikai információt, vagy beszereztünk olyat, ami nekik nincs. Na most ez egy új irányzat lett ezt vizsgálni, mert lehet, hogy ezzel közelebb jutunk az ember lényegéhez. Ezért is indultak be nagy projektek, mint például a H3 Afrika projekt. Nagyon sok pénzt adnak a világ minden részéről, hogy afrikai, teljes emberi genomokat meghatározzunk.
nagy számban, és ugye megnézzük, hogy ez a úgynevezett diverzitás, ez a sokszínűség, ez mégis mekkora és mi a jelentősége. Ha már a genetikai diverzitást említette, vajon az ikrek teljesen azonosak genetikailag? Vannak olyan ikrek, akik 100%-ig azonosak, van olyan, akikben átlagosan 5-6 eltérés van, és van, akikben van mondjuk 1-200 eltérés. Ez valószínűleg azért van, ami szintén egy érdekes dolog, hogy sokáig azt hittük, hogy a megtermékenyült petesejt az élből ketté oszlik, és akkor ugye de kiderült, hogy nem biztos, hogy az első pillanatban oszlik ketté, lehet, hogy néhány sejtes állapotban fog ketté oszlani, amikor már nem teljesen, ugye már lehet pici különbség. És hát ezért van az, hogy nem biztos, hogy 100%-ig azonosak, még az egypetéjükrek se. És amit az előbb mondtam, hogy mennyire fontos a környezet, ugye az egypetéjüknek viszont biztosan nem azonos az ujjlenyomata. Az pedig azért van, mert az ujját az tényleg a genetika határozza meg mind a kettőnek, de a környezet, hogy mit csinált, mihez nyúlt, hova ment, az fogja kialakítani a végső ujjlenyomatot. Tehát, ha valaki úgy szeretne valami bűntényt elkövetni, hogy azt majd rákenni az ikertestre, ez nem fog menni, mert az ujjlenyomatuk nem azonos. Nagyon érdekes. Térjünk rá egy másik fogalomra, amiről az elején már volt némileg szó, mi a klónozás? Hát ugye a klónozásnak különböző szintjei vannak, tehát lehet egy molekulát, lehet egy gént, lehet egy sejtet, és lehet egy egész élőlényt klónozni. Ez gyakorlatilag másolás, sokszorozást jelent. Ugye ezt persze nagyon sokat használjuk, hát a napi genetikai diagnosztikában is van, amikor fölsokszorozunk bizonyos genetikai szakaszokat, mert muszáj, mert hogy nagyobb mennyiségbe álljon rendelkezésre, például a diagnosztika céljából. Ami izgalmas. És hogy lehet felsokszorozni? Hát ez módon? A bizonyos PCR reakció. Ez az? Ez arról szól, igen. Malthus ezért kapott Nobel-díjat. Azt tudni kell, hogy a szaporodásnál, amikor a sejtek vagy élőlény szaporodik, ugye akkor a genetikai információ lemásolódik. Mert hát ugye majd az új lénybe is kell. Eddig értem. Most a másolásra van egy enzim, egy Taqman enzim, ami ezt csinálja. De ugye az enzim az fehérje, ahogy már az előbb beszéltünk, és a fehérjékről tudjuk, hogy a 56 fok körül kicsapódnak, tönkre mennek. Hát azért nem szabad nagyon lázasnak lenni. És egyszer egy ember az elment a Yellowstone Parkba, ahol nem tudom, aki járt, ott tudja, hogy vannak ilyen kis források, amik ilyen 90 fok körüliek, rendesen bugyognak, de mindegyiknek más színe van kék, meg piros. És az illető elgondolkozott, hogy hát az mitől ilyen színű, hát kiderült, hogy vannak benne ilyen élőlények, úgy hívják, hogy Thermophilus aquaticus. Ezek hőkedvelő, vízi, ilyen kis egyszerű lények. Na de hát fölmerült az illetőbe, hát hogy tudnak élni, hogy tudnak szaporodni. Hát 90 fok, hát az ő DNS másoló enzimük az még nem megy tönkre. Elkezdték vizsgálni, és kiderült, hogy van igen egy ilyen enzim, ami kibírja ezt a hőfokot is. Egy fehérje, de kibírja. Na most ez azért volt érdekes, mert akkor innentől kezdve lehet fogni egy kis DNS szakaszt. Fölmelegítjük, ha fölmelegítjük 90, akkor szétcsavarodik ez a kettős spirál. Tehát szabaddá válnak a betűk, ugye? És onnantól kezdve oda lehet tenni ezt a melegen, ezt a másolót, és lemásolja azt a szakaszt, amit én akarok. És hogyha egyszer ezt én megcsinálom egy darabbal, ugye, mert 2 szál, akkor lesz 4. De utána már 8, 16, exponenciálisan nő a mennyiség, csinálok mondjuk 30-40 ilyen ciklust, és lesz millió ilyen. Ez a amplifikáció, felsokszorozás, ezért kapott Nobel-díjat a Malthus. Így történik a vizsgálata a COVID-nak, a koronavírusnak is. Tehát egy olyan szakasz, amelyik csak a vírusra jellegzetes betűsorrendet tartalmaz, föl van sokszorozva, és onnantól kimutathatóvá válik. Értem. Vagy remélem, hogy értem. A klónozásról beszéltünk, de a klónozás a gének szintjén mit jelent? Hát a géneknek a másolását jelenti, de ugye ami izgat mindenkit már legalábbis ugye a egész világon az, hogy lehet-e élőlény, már teljes élőlény. Tehát ugye tudjuk, hogy lehet, mert 96-ban Dollit, a birkát ugye lemásolták, és azóta ez elég jelentős mértékben elindult, tehát odáig jutott, hogy ma már, hogyha bárki fölmegy az internetre, és beírja azt, hogy cloning cats, vagy dogs, ugye macskákat, vagy kutyákat, akkor rengeteg céget fog találni, aki hát használati utasítást ad, hogyha meghalt például a kutyuska, akkor mit kell csinálni, be kell tenni hűtőbe, vagy legalább jeget kell tenni rá, de azt ajánlják, hogy még életébe vegyünk egy kis szőrszálat, vagy valamit belőle tegyük el,
Sőt, vannak bankok, akik ugye ezt tárolják is, és aztán, hogyha meghalt a kedvencünk, akkor ők ezt újra fogják előállítani klónozással. Ma úgy néz ki ez, hogy attól függ, melyik cégnél ilyen 15 és 50 ezer dollár között van. És ez szabad egyébként? Ez törvényes? Hát az Egyesült Államokban igen, azt gondolom, állatokkal, emberekkel nyilván nem, de állatokkal igen. Hát ha jól tudom... Miért szabad állatokkal? Mert hiszen azt a csalódás bekalkulálja, hogy nem ugyanazt az állatot fogja visszakapni a gazda, mint aki meghalt. Na, itt is az van, amit az előbb mondtam, hogy úgy fog kinézni, de nem biztos, hogy úgy fog viselkedni. Mert hogy teljesen a környezet az is számít. Hát sőt, macskáknál még van egy olyan probléma is, hogy az sem biztos, hogy ugyanolyan színű lesz, mert talán most nem menjünk be a részletekbe, de történhet klónozás során olyan, hogy a macska szőrszíne megváltozik, és fekete lesz, tehát nem biztos, hogy mondjuk egy vörös cica. A macskáknál ez egy probléma, a kutyáknál kevésbé, de valóban viselkedésre szinte biztos, hogy nem lesz ugyanaz. Mégis nagyon sokan csinálják, hatalmas igen, az üzlet. A tapasztalat? Hát én úgy tudom, hogy például Barbara Streisand is másoltatta a kutyuskáját, igen. Persze sok pénz, de azért 15-50 ezer dollár sok embernek nem annyira sok, hogyha a kedvencét kell újra kreálni. Azért ez egy veszélyes dolog. Igen. Na most a géntérkép elkészítésének a módszere volt az úgynevezett szekvenálás, ezt olvastam. Ez mit jelent? Ez a betűsorrend leolvasását jelenti. Ugye ez egy nagyon érdekes dolog, mert egy Zenger nevű úriember találta ki, hogy először hogy kell. Őről azt érdemes tudni, hogy ő 2 Nobel-díjat kapott véletlenül. Az elsőt azt az inzulinnak a felfedezésére, a másodikat pedig ezért. És az ő általa kidolgozott technika nagyon kiváló, nagyon biztos, azonban nem túl olcsó, munkaigényes és lassú. És ugye ez a bizonyos Human Genome projekt hozta ezt is magával, hogy hihetetlen technikai fejlődés lett ezen a területen. Teljesen új típusú és új alapú szekvenátorok, tehát betű meghatározók kerültek ugye kifejlesztésre, amik döbbenetesek technikailag. Szóval, hogyha azt mondom, hogy egy ilyen picike, ez egyik technika, egy ilyen picike 1x1 centiméteres területen van mondjuk 30 millió lyuk, hát el lehet képzelni mekkora. És mindegyik lyukba történik a szekvenálás párhuzamosan, és a rendszer az alapja az lesz ebben az esetben, hogy hidrogén szabadul föl, mondjuk hidrogén atom. És a rendszer képes ennyi millió lyukban párhuzamosan észlelni ezt. És ebből rakja össze azt, hogy milyen betű van ott. Tehát, és ettől van az, hogy ma már egy délután, egy éjszaka alatt meg lehet csinálni igen nagy szekvenálásokat, igen nagy területeknek a betűsorrendjét. Tehát akkor jól értettem az előzményekből, hogy a szekvenálás segítségével ezzel a módszerrel olvassák le a géneket. Igen. Nem csak a géneket, bármilyen genetikai részt. És milyen módszerrel szerkesztik a géneket? Már egy módszert hallottuk, hogy milyen módszer nyomán sokszorozzák, de milyen módszerrel változtatják meg? Kémiai úton, vagy fizikailag, tehát valamiféle ollóval vágják ki az adott gént, vagy hogy történik ez? Majdnem. Ugye a lényege az, hogy én nekem kell fölismertetnem, ahol én el akarom vágni például az én DNS-emet. Ugye ott ismerem a betűsorrendet. Most ezt a betűsorrendet én föl tudom ismertetni, úgy, hogy a baktérium, föl tudom ismertetni egy hozzáilleszkedő másik DNS szakasszal, amire én rákötök ezt a Cas9 enzimet, aki ha ez a szakasz odaviszi őt, ahova kell, akkor puttyot elvágja, mint egy olló a DNS-t. Na most utána én ugyanezzel a módszerrel odaszállíthatok egy másik gént, és akkor berakom. Tehát mint egy műtétnél egymás mellé teszi a kettőt? Igen. Lehet azt is, hogy én kivágom 2 helyen egy szakaszt, és akkor az nem lesz. De lehet azt is, hogy én elvágom vala a DNS-t, és oda beillesztek egy új gént. És ezzel például mit lehet megoldani? Hát például egy rossz génnek a cseréjét meg lehet oldani, sok minden egyebet is, mert lehet tulajdonságokat változtatni. Ugye ez a CRISPR-Cas9 rendszer, ez sokkal pontosabb, mint a korábbi ilyen génszabászatok, olcsóbb is, és egyszerűbb is. Nem egyszerű, csak egyszerűbb. Ezért ennek óriási jövője van. Nagyon sok helyen alkalmazzák, tehát mezőgazdaságban rengeteg növénynek a tulajdonságát változtatták így meg. Hát volt egy változtatás a rendszerrel Kínában 2018-ban, amikor egy kínai kolléga ugye 2 kisgyermeknek megváltoztatta a genomját, méghozzá anyukája hasán voltak ikrek terhesség alatt, mert hogy anyuka az éces volt, és ugye a gyerek megkaphatja a szülés közben az écet, és ugye van olyan genetikai konstelláció, olyan génvariáns, ami viszont
ellenállóvá teszi az embert a AIDS vírussal szembe. És ő azt gondolta, hogy megvédi a kislányokat, és még terhesség alatt megváltoztatta az ő genomjukat. Persze úgy, hogy nem szólt erre anyukának sem, meg senkinek, meg engedélyt se kapott rá, emberen ezt nem lehet. De ez azt jelenti, hogy beleavatkozik az akkor még anyuka hasában lévő embrióba? Igen. A probléma ott van, hogy kiderült később, hogy ezek a vagdosások azért nem tudjuk, hogy mit okoznak még, hiszen nagyon bonyolult a genetikai szabályozó struktúra. Mivel áll összefüggésbe, azt még távolról se ismerjük. A 2 kislánynál is lett egy nem kívánt genetikai változás, aminek most még jelenleg nincs következménye, de fogalmunk nincs, hogy lesz-e vagy nem lesz mondjuk 10-20-30 Akik időközben megszülettek. Igen, közben megszülettek, igen. És nem écesek, az kétségtelen. Tehát ma az összes ország tiltja még a emberen való ilyen típusú beavatkozást, azonban például különböző betegségek kezelésére folynak jelenleg is kísérleteket. Körülbelül egy olyan 200 betegségen vizsgálnak most, hogy lehet ezzel a CRISPR rendszerrel. Tehát a génszerkesztő eljárások, hogy mire jók, arra az a válasz, hogy azért egyre több betegségnek a gyógyításán tehát egy rossz gént kicserélni, haladnak. vagy betenni egy jó gént a rossz gén helyett. Úgyhogy ennek óriási jövője van, csak még biztosabbá kell menni, de mondom, már ott tart, hogy kb. 200 különböző betegség, például sarlósejtes vérszegénység. És egyébként minden gén szerkeszthető? Tulajdonképpen igen, csak mivel nem ismerjük mélységeiben a gén-gén kapcsolatokat, ezért nagy óvatosságra van szükség. Mennyire elterjedt ma a gyógyászatban, a gyógyításban a génterápia, és tulajdonképpen mi ez? Kérem, hogy említsen olyan betegségeket, ahol a génterápiát már, hogy úgy mondjam, generálisan használják gyógyításra. Van például úgynevezett CAR-T-sejtes kezelés, bizonyos leukémiáknak a kezelésében lehet alkalmazni, amikor igen, az történik, hogy a beteg véréből kiveszik a bizonyos immunsejteket, ezeket módosítják az előbb említett módon, majd visszaadják a betegnek. Na most ilyettől az immunsejt megvadul, és a daganatos sejteket megöli, hogy egyszerűen mondjam. Ez például ma már engedélyezett eljárás, és alkalmazott azokban a konkrét esetekben, ahol ennek előnyei vannak. De vannak más területek is, ahol próbálkoznak ilyenekkel, például a vakság esetében is vannak ilyen típusú, próbálkozások, ráadásul ott ugye ennek magyar szereplője is Roska van. Botondra Roska Botond így van, aki hát abszolút magyar származású. Svájcban csak él és jelenleg dolgozik, Svájcban de Bázelben. Igen, de éppen ember. most alakított ki a Semmelweis Egyetemmel is szoros együttműködés, tehát ő nem csak úgy magyar, hogy valaha magyar származású, hanem effektíve együtt dolgozik az anyaországbeli intézményekkel is. Ez egy nagyon komoly dolog, ugyanis olyan típusú, sőt, génterápia jellegű próbálkozások is voltak, hogyha valakinek elkezd romlani a látása különböző okból, akkor azt lassítsuk le, állítsuk meg. Itt azonban más dologról van szó, itt vakembereket tesz majd látóvá ez a Roska Botond féle dolog. De persze azért ez nagyon hosszú idő, még eljutnak eddig a pontig, vagy nem? Nehéz kérdés, mert ugye amiről ő beszámolt most tavasszal, az valóban a totálisan vak embereket olyanná tett, hogy fölismernek persze homályosan objektumokat, tehát kvázi látnak. Hát nem úgy látnak, mint egy egészséges látású ember, de mindegyik azt mondta, hogy fantasztikus, mert megismeri azt, hogy mondjuk ez egy kancsó, ez egy pohár, tehát lát valamennyire. És mindezt a génszerkesztés, illetve a génterápia segítségével? Így van, ugyanis hát a szem az egy érdekes dolog. Ugye vannak ezek a pálcikák és csapok a szemfenéken, amik a színeket és a fényt látják. Azok alatt van egy ilyen, mondjuk úgy, hogy kapcsolósor, sejtsor, és azok alatt van még egy nagyon érdekes sejtsor, és ő Roska Botond ezt változtatta, meg ezekbe a sejtekbe vitte be a gént, amely a szín-fényérzékelés génje. Azért ezekbe a sejtekbe, mert ezek a legstabilabb sejtek, ezek a pálcák, csapok és egyéb sejtek könnyen tönkre mennek. De eznek nem, ami a legalsó sorban van, és ez olyan jó sikerült, hogy mondom, hát ha nem is tökéletes még a látása, de látóvá tett vak embereket. Nyilván ez tökéletesítve lesz, és én nem gondolom, hogy ez mondjuk 20 év. Ahogy ez az egész dolog is megtörtént néhány év alatt, én azt gondolom, hogy akár 4-5 éven belül egész komoly dolgok lehetnek belőle.
Ugye, hogy itt hallottuk is, hogy sok tulajdonságot és betegséget nem egyetlen gén határoz meg, hanem néha több gén, és ezek egymásra gyakorolt hatása, tehát kölcsönhatások. Ennek alapján és ennek talaján alakult ki a genomika új tudománya, amiről már szintén beszéltünk. Ennek mi a lényege? Hát ugye sajnos olyan, hogy monogénes, tehát hogy egy gén okoz egy betegséget, az nagyon kevés. Van ilyen, de nagyon kevés. A betegségek túlnyomó többsége az úgynevezett multigénes, tehát sok gén által kialakított dolog. Eznek az a jelent, és hogy ezt most mi tudjuk már vizsgálni, tulajdonképpen kicsit ilyen hálózatelméleti jelleggel, ez egy nagyon fontos előrelépés. Mert ugye az nagyon egyszerű, hogyha egy géneltérés, egy betegség, akkor azt javítsuk ki. De amikor arról van szó, hogy 20-30 gén vesz részt mondjuk egy betegség kialakulásában, ezt már nem tudjuk ilyen egyszerűen kijavítani. Viszont a kapcsolatok ismerete az nagyon-nagyon fontos, mert lehet, hogy abba kell beavatkozni. Nem is magát a gént kéne megpiszkálnunk, hanem a kapcsolatokba. És ha ezt meg tudjuk tenni, akkor valószínűleg a multigénes betegségeknél is olyan szinten tudunk beavatkozni, ami sok jót tesz a betegnek. Ez a gyógyítás számára tehát megint csak egy nagy előrelépés? Én azt gondolom, hogy igen, az lesz. Sok helyen hirdetik, lehet mostanában már olvasni az őssejterápiát, mint a legkorszerűbb gyógymódot. Mire képesek az őssejtek, és valóban olyan csodálatos univerzumot jelent ez majd, mint ahogy ezt hirdetik? Először is azt mindenképpen szeretném elmondani, hogy amit hirdetnek sokszor ilyen furcsa jelleggel, azt nem kéne elhinni. Tehát ugye ezek a különböző szerencsétlen emberek, akik millió forintokat gyűjtenek össze, és elutaznak a világ különböző részére őssejterápiára, aztán ugyanúgy meghalnak, mintha nem történt volna semmi. Szóval ezeket nagyon sajnálom, és azt szeretném mondani mindenkinek, hogy ilyen meg ne üljön föl. De természetesen tudományos alapja ennek is van. Ugye azt tudnunk kell, hogy van, mikor megtermékenyül a petesejt, és egy sejt azt elkezd osztódni, akkor ő még úgy mondjuk, hogy totipotens, mindenre képes, a teljes genetikai információnk benne van, és működik. Ahogy aztán osztódik, és elkezdenek kialakulni a szervek, máj, tüdő, szív, stb., akkor egy májsejt, ugye, az már csak olyan funkciókat hagy működni a genetikai információjából, amely a májsejtre jellemző. És nincs benne például tüdősejtre jellemző. A tüdősejt meg nem csinál olyanokat, ezek mondjuk úgy, hogy le vannak blokkolva ezek a génszakaszok. És ugye így szűkül be, bár minden sejtben benne van az összes genetikállományunk, de le vannak blokkolva bizonyos részek, így szűkül be a működési képesség egy adott sejtnek. Ezzel csökken a potenciálja. Most minél visszább megyünk a sorba, annál ősibb a sejt, annál több a potenciál benne. Tehát, ha visszamegyek a sorban, találok olyan sejtet, amiből lehet még májsejt is, meg tüdősejt is például. Ez az alapja ugye a terápiás alkalmazásnak. Ilyen őssejt terápia folyik például a csontvelő átültetésnél. Ott az történik, hogy olyan őssejteket kap a beteg, egy olyan egészséges embertől, amelyekből lehetnek még úgynevezett hemopoetikus őssejtek, tehát vérképző sejtek. Ugye vannak más területeken is őssejt próbálkozások, azt kell mondjam, hogy nem feltétlenül ilyen sikeresek, mint például a csontvelő esetében. Sőt, ma van egy újabb, nem ma, most már jó néhány éve irányzat, amikor nem is azt akarják, hogy keressük meg az őssejtet, hanem csináljuk azt, hogy kiveszek egy kis bőrdarabot, ami bőrsejt természetesen, és azt én visszamódosítom őssejté, és csinálok bele májsejtet, vagy bélsejtet. Ez valószínűleg ez lesz az igazi jövő, mert ugye bármilyen sejtet nagyon könnyű szerezni bárkiből, és hogyha azt én úgy mondják, hogy dedifferenciálni tudom, tehát vissza tudom irányítani genetikai módszerekkel, hogy ősibb sejt legyen, mint a bőrsejt, tehát lépjen vissza, nagyobb potenciáljait nyissa ki, akkor én bármilyen sejtet tudok csinálni belőle. Tehát így például már csináltak bőrsejtből például bélsejtet. Vagy csináltak olyat, hogy szintén bőrsejtből olyan bélsejtet csináltak, amely inzulin tud termelni. És például ezt berakták egereknek, és a cukorbeteg egér meggyógyult, és nem lett cukorbeteg. Tehát hihetetlen jövője van ennek a őssejt kutatásnak, csak hangsúlyozni szeretném még egyszer, hogy nem annak, amit így néhány millió forintért árulnak. Univerzális gyógymódként, igen, ugye? Igen. A génterápiák közül melyiket tartja a legtöbbre? Rengeteg anyagcserebetegségben, hematológiai vérképzőszerű betegségben folynak vizsgálatok. Például hát mi is részt vettünk egy olyan vizsgálatban, amikor vészes vérszegénységet mindenki biztos ismer, hogy állandóan vérzékeny az illető. Ugye ott egy alvadási faktor hiányzik, mert az a gén rossz.
Ugye a gyártó vagy a kitaláló az azt csinálta, hogy a jó gént az berakta egy vírusvektorba, amire olyan, hát mondjuk úgy, hogy érzékelőt rakott erre a vírusra, ami csak a májsejtet ismeri föl. Ebből kifog a májsejtbe megy bele. Normálisan a máj gyártja egyébként ezt a faktort, véralvadási faktort. És beviszi ezáltal a májba, ahol kell, a jó gént. És a máj ezek után a normális fehérjét fogja gyártani, normális lesz a véralvadás, és ebből kifolyólag a betegnek nem lesz vérzékenysége. Ez persze most még csak korai humán fázisban van ez a vizsgálat, de nagyon ígéretesnek látszik. És számos ilyen van. Ezeknél mindig az a lényeg, hogy rettenetesen óvatosan kell csinálni, mert nyilván bajt okozni nem akarunk. És amint látjuk, a rendszer annyira bonyolult, hogy könnyű bajt okozni. Ezzel összefüggésben, vagy ebből következik a személyre szabott gyógyászat is? Tehát mostanában ennek a jelentősége felértékelődött. Miben különbözik ez az általános gyógyászattól? Hát ugye a orvostudomány a kezdetektől fogva próbált segíteni az adott emberen, de azért bizonyos sémákat dolgozott ki. Tehát, ha valakinek mondjuk például hosszú évszázadokon keresztül fájt valamije, akkor fogták a nyírfa kérgét, amit összeőröltek, és azt odaadták egy porba. Ugye ma már tudjuk, hogy ez az aspirin. Ami biztos, hogy nagyon sok embernek jó, gyulladáscsökkentőnek, esetleg fájdalomcsillapítónak, vagy akár lázcsökkentőnek is. De azért azt is tudjuk, hogy fájdalom az lehet nem gyulladástól, azokat biztos nem csökkentette. Amikor észrevették, hogy van olyan típusú fájdalom, amit ez nem csökkent, akkor keresni kezdtek mást, és így tovább. Tehát ugye az egész orvostudománya nagyon általánostól az egyedi felé halad, hogy minden embernek lehet, hogy más a problémája, és mint láttuk az előbb, hogy például egy vastagbéldaganat is lehet különféle. Noha látszólag ugyanaz, mondjuk mikroszkópban, mint daganat, de genetikailag más, és ezért másképp kell kezelni. És ezeket a dolgokat, ezeket a finomságokat most kezdjük fölismerni. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy ugyanazzal a gyógyszerrel kell minden embernél fájdalmat, lázat csillapítani. Például most jelent meg egy nagy tanulmány, hogy paracetamolt ne adjunk terhes nőknek. Megvan az, hogy milyen terhes nőknek ne adjunk. Ott is egyre jobban jön a leválogatás, alcsoportok keresése, aminek a vége az lesz, hogy nem lesz alcsoport, csak egy ember, hogy ő neki konkrétan a saját problémára mit kell csinálni. Ezt anyagilag majd fogják bírni a társadalmak? A személyre szabott gyógyászatot? Mert akkor ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen minden ember egyébként azonos betegségét is külön-külön kell kezelni, meg gyógyítani. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, mert kétségtelen, hogy az utóbbi mondjuk 20 évben lehet mondani, hogy elszabadultak a gyógyszerárak. Hát tényleg ma már létezik, mint láttuk, olyan gyógyszer, ami 700 millió forint. Egyébként azt tudni, hogy az is egy génterápia. Tehát ugye ez a spinális muszkuláris atrófia, az SMA, amit gyűjtöttek több gyereknek ugye az elmúlt években, az a gyógyszer, ami 700 millió, az egy génterápia, mert ott a rossz gén cseréli ugyanúgy ki. Tehát létezik gyógyszer, amit annyi ideig olyan sokan, olyan apparátus, annyi mindent bevetve állít elő, hogy 700 millió forintba kerüljen egy terápia? A probléma itt az, hogy például ez a betegség nem gyakori, ritka. Ez azt jelenti, ma egy gyógyszer fejlesztése általában 1,5-2 milliárd dollárba kerül, és durván 10-12 év. Tehát valaki belerak ennyit, és 12 év, hát nyilván szeretné visszakapni. Na most, hogyha egy olyan betegséget céloz meg, ami milliókat érint, akkor valószínűleg kevesebb lesz a gyógyszer ára, hiszen és hamarabb a megtérülés. Így van. Ezzel szemben, amikor csak néhány száz vagy néhány ezer beteg van ilyen, akkor viszont sajnos arra kell leosztani, és akkor lesznek ezek az őrült árak. Ugye ott tartottunk, hogy fogja a személyre szabott gyógyászat, igen, hogy és a bírni. Társadalmak hogy fogják ezt bírni, finanszírozni. Nagyon nehéz kérdés, de én bízom benne, hogy lesz megoldás. Mondok rá egy példát. Mondjuk 4-5 évvel ezelőtt, amikor már volt új generációs szekvenálás, tehát a gyors szekvenálás, akkor mi azt csináltuk, meg nem csak mi, az egész világ, hogy paneleket alakítottunk ki. Például azt mondtuk, hogy vastagbél panel, vagy májpanel, vagy véralvadási panel, vagy szívpanel, tehát ilyeneket próbáltunk csinálni. Ez azt jelenti, hogy ezek különböző módszerek voltak, különböző vegyszerigénnyel, persze ugyanaz a gyors szekvenálása. Ma arra felé megyünk az utóbbi mondjuk 3 évben, hogy ne ezt csináljuk, hanem azt csináljuk, hogy mindenkinek teljes exom, tehát mind a 30 000 génjét megszekvenáljuk, és abból azt a gént nézzük meg, ami a kérdéses éppen. Miért? Azért, mert olyan mértékben ment le az ára a szekvenálásnak, hogy ma megtehetjük azt is, hogy nem csak egy kis szakaszt nézzük, ami minket érdekel, mindig az egészet.
Ezáltal olcsóbb lesz a dolog, ugyanis nem kell millióféle vegyszert rendelnem, és millióféle panellel dolgoznom, hanem csak majdnem, hogy egy van az esetek döntő többségében, viszont abból mindent megtudok. Na most én reménykedem, hogy ez tovább fog menni a jövőben, csak úgy mondom, hogy ma már létezik olyan idézőjelben szekvenátor betűleolvasó, ami ekkora. Tehát majdnem, hogy zsebszekvenátor. És azt hova teszik? És hogy olvassa az le? El kell képzelni, van 2 ilyen elektród, és 2 között áthúzza a DNS szálat. Na most ezeknek a betűknek... Ennyi, hogy áthúzza a DNS igen, szálat? de a betűknek, ugye az A, T, C, G betűknek, azért mégis más egy kicsit a molekula, más a áramvezető képessége, tehát az ellenállása. Igen. És ebből tudja, hogy melyik megy át. És mivel elég gyorsan húzza, és akkor tudja azt, hogy most A ment át, C, borzasztó gyorsan, és ezt zsebre is lehet tenni. Tehát ugye én bízom benne, hogy ez az egész ügy, ez néhány éven belül, nem akarom azt mondani, hogy vérkép szintűvé válik, de mondjuk hát lényegesen kevésbé misztikussá és bonyolultá, mint most. Ez az egyik része. A másik része pedig a terápiás fejlesztésekben is bízom, hogy akár ez a génszabászat további pontosításával és olcsósításával kidolgozunk ilyen általános generális eljárásokat, ami mindegy, hogy melyik betegségről van szó, de ugyan a hatékonysága lehet ezt is, azt is, amazt is, ugyanazzal a módszerrel gyógyítani, akkor már nem arról van szó, hogy én egy ritka betegségre dolgozok ki egy módszert, hanem generális, az mindegy, hogy ritka vagy nem ritka. Én bízom benne, hogy ezek olcsóbbá fogják tenni ezeket a beavatkozásokat, és akkor széles körben elérhetővé válnak. Ezt akartam az imént kérdezni, hogy mit jelent például az egyénre szabott génterápia, illetve tumorterápia, miben segíthet a genetika a daganatos betegeknek. Tehát mindezekben? Mindezekben, hát ma már az hétköznapi Magyarországon is, hogy ahogy mondtam, konkrét mutációkra kifejlesztett gyógyszereket alkalmazunk, tehát ez már tényleg az abszolút rutin, de vannak további lehetőségek, hiszen biztos sokan hallottak arra, hogy bizonyos daganatokban lehet például úgynevezett oltást kialakítani a daganat ellen, egyébként ezek is molekuláris biológiai megoldásokkal történnek, és van még számos nagyon ilyen trükkös megoldás, ami mind molekuláris biológiától függ, vagy azon alapszik, és vagy már kezdjük alkalmazni, például az előbb említett CAR-T-sejtes beavatkozás ugye leukémiákban, vagy a közeljövőben meg fog történni. Ez a gyógyítási mód egyébként országos szinten mennyire elterjedt? Magyarországon? Igen. Hát én azt gondolom, hogy gyakorlatilag például a célzottan egy adott mutációt kezelni egy konkrét gyógyszerrel, az azt gondolom, hogy a Magyarország összes onkológiáján elérhető már. És az is fontos kérdés, hogy kiknél alkalmaznak ilyen génterápiát? Csak azoknál, akik ezt meg tudják fizetni? Na, ez nem génterápia, amit mondtam, ugye itt egy genetikai mutációt, és annak a következményét célzunk meg egy gyógyszerrel. A konkrét génterápia, hát ez a CAR-T-sejtes, nevezhetjük már annak, azok bizonyos központokban vannak sűrítve, hogy így mondjam, az egész világon, mert ugye ez igen komoly infrastruktúrát és ugye tapasztalatot, tudást igényel, tehát ezek sűrítve lesznek, de hát nyilván meg lehet azt oldani, hogy az adott beteg, akinek erre szükség lesz, az eljusson oda. Tehát nem feltétlenül neki kell majd a zsebében nyúlni, hanem előbb-utóbb ez egy OEP-es alapú támogatási rendszer lesz. Azt gondolom, hogy igen, hát látjuk, hogy ez a SMA-s is most már azzá vált. Ez a 700 milliós. Igen, most már OEP támogatott, igen. Egy új témára térve, a mesterséges megtermékenyítésben van-e szerepe a genetikának? Nagyon sok. Hát ugye ennek rengeteg oldala van. Ugye van veszélyes oldala is. Magyarországon is volt ilyen próbálkozás, és a világ sok pontján, hogy a megtermékenyített embrióból, amikor elér egy ilyen 8-10 sejtes állapotot, kivágni egy sejtet, és azt megvizsgálni, annak a genetikáját, és hát ugye megnézni, hogy van-e valamilyen betegsége. Nagyon veszélyes az ügy. Azért nagyon veszélyes, mert ezt meg lehet tenni az embrió károsodása nélkül. Azért veszélyes ez az ügy, mert például, ha azt látjuk, hogy a picike kis embriónak van 20% esélye cukorbetegségre, vagy mint Angelina Jolie 80% esélye emlőrákra, akkor elpusztítjuk? Szóval ez egy nagyon nehéz kérdés, és én egyetértek azzal, hogy ilyen vizsgálat ne történjen. Azonban a mesterséges megtermékenyítés, amikor gyereket akarnak, ugye, és nem jön össze, és akkor be kell segíteni, ott viszont nagyon komoly létjogosultsága van. Nálunk is történik az, hogy olyan úgynevezett LH-FSH receptor, tehát ami a petesejt éréséhez kell, az nem mindegy, hogy milyen
génje van, az szerint kell gyógyszert adagolni. Vagy például a nőknek a méhében is van mikrobiom, baktériumok. Nem mindegy, hogy milyen az összetételük, mert van olyan összetétel, amikor nem fog beágyazódni a megtermékenyült petesejt. Megvan a megtermékeny, és akkor se fog beágyazódni, tehát nem lesz terhesség. Ezt lehet korrigálni, és akkor lesz terhesség. Tehát például ez a mikrobiomnak megint csak genetikai módszerekkel való meghatározása segít ebben. Ez például Magyarországon is történik. Tehát itt is rengeteg lehetőség van erre. Amerikában már hirdetik azt is, hogy az ilyen módon megfogant gyermekeknél meg lehet választani a hajszín, szemszínt. Reméljük, hogy sokkal többet nem, mert ugye képzeljünk egy olyan társadalmat. Hát mi fog ennek gátat szabni, hogyha a hajszín meg a szemszín? Szóval elvileg ilyen összerakható bébik lesznek, igen, ugye? hát ilyen Lego bébik lesznek, vagy designer, igen. Designer Hát szóval van, ahol így hirdetik, őket. hogy designer baby, igen. De hirdetik is már ezt, hogy Hogyne, ilyet az össze lehet Egyesült rakni? Államokban lehet látni ilyen hirdetést. Tehát azt nem, hogy a tulajdonságokat, de például ilyet, hogy szemszín, hajszín, ilyet, igen. Hát sőt, van, ahol ugye az nem megválasztás, tehát hogy fiú vagy lány legyen. Megjegyzem, ez rém egyszerű, tehát ez egy filéres dolog, hogy fiú vagy lány legyen, csak ezt tiltják az országok. Be lehet látni, hogy miért. Miért egyébként? Mi a megfontolás? Nem mintha nem értenék egyet, de szeretném érteni, hogy miért van ez a központi tiltás. Azért, mert például nézzük meg Kínát, ahol sokáig csak egy gyerek lehetett, mi történt, a lányokat vetették el. Ebből kifolyólag ma lényegesen több fiú van Kínában, nagyon nehéz partnert és feleséget szerezni. Rengeteg társadalmi probléma van ebből. Miközben már föladták, tehát ez nem volt egy hosszú periódus. Tehát itt, hogyha ez tartósan menne, akkor ugye itt 20 év múlva háborúk lennének, mert nem lenne elég nő, férfiak meg háborúznának. És a véletlenszerű kiválasztódásban jobban higgyünk? Ez azt jelenti? Hát igen. Hát ugye, jól emlékszem, Cejzelendének volt az a javaslata, hogy esetleg 2 gyerek után a harmadiknak a nemét lehessen megválasztani, mondjuk ezzel inkább egyet lehet érteni. Az, hogy az első, másodikat én azzal nem értek egyet, noha ez egy filéres procedúra, hogy ezt megtegyük. Azt tudják-e, hogy melyik betegségek öröklődnek biztosan, és melyek esetlegesen, vagy egyáltalán nem? Hát arról a közel 10 000 betegségről, amit ismerünk, arról tudjuk, igen. Az alkoholizmus genetikailag meghatározott, tehát örökölhető? Nem. Tehát Nem? az kétségtelen, hogy vannak ilyen kutatások, amelyek föltártak nem egy darab gént, hanem néhány gént, amelyek esetében lehet, hogy a nagyobb a kockázata a kialakuló alkoholizmusnak. Egyébként azt mondják, hogy többnyire az ilyen kalandszerető, izgalomra hajlamosabb emberek lesznek talán jobban alkoholisták, hát ezt nem tudom, de kétségtelen van a szakirodalomban erre utaló leírás, hogy lehetnek bizonyos genetikai alapjai a dolognak. Ugyanakkor ezt biztosan nem mondhatjuk, hogy genetikailag meghatározott az alkoholizmus. Már csak azért sem, mert arra is nagyon sok irodalmi adat van, hogy akiknél esetleg ez a konstelláció, amit annak gondolnak, hogy kockázatnak gondolnak, az fönnáll, azt nagyon-nagyon jól lehet ellensúlyozni társadalmi oldalról. Tehát egy megfelelő család, megfelelő környezet, barátok simán ki tudják oltani ezt. Ebből kifolyólag megint csak arról van szó, hogy lehet, hogy van valami genetikai alap, de a környezet nagyon számít, azt teljesen le tudja nullázni. Ha már a génmódosítást említettük, az szabad vagy nem szabad génmódosítani? Emberen nem. Csak emberen nem, csak az előbb említett kontrollált gyógyszervizsgálatokban. Illetve, hogyha gyógyítás érdekében történik, a gyógyítás akkor érdekében, hát nem. Tehát akkor ott is a gyógyítás érdekében kifejlesztett eljárások, ilyen például a 700 millió forintos ugye, gyógyszer is, abban az esetben azt is egy nagyon-nagyon hosszú lépéssorozaton vitték át, nagyon óvatosan, mert ott gyógyítás volt a cél, de akkor is nagyon lassan, óvatosan engedték csak meg, milliószor leellenőrizve mindent. Szórakozásból, vagy azért, hogy én nekem a gyerekem jó matematikus, vagy kiváló költő legyen, úgy nem lehet, ami egyébként még nem is tartott a tudomány, de ha ott tartana, sem javasolnám, mert hát gondoljuk meg, hogy ketté szakadna a társadalom. Akinek van pénze, annak kiváló menedzser, matematikus, fizikus, költő, énekes lesz a gyereke, akinek nincs pénze, aznak meg mi lesz. Tehát nyilvánvalóan mondjuk az, hogy képességeket, meg adottságokat javítani, más kérdés, hogy hol van a határ, és ki húzza meg igen, a határt, meg ki ellenőrzi ezt. De mondjuk az, hogy csinosabb, okosabb, vagy nem tudom, izmosabb legyen valaki, azzal egyetértek, hogy azt ne lehessen módosítani, de a képességek, adottságok
javításának dolgában én egy kicsit olyan szkeptikus vagyok. Nehéz ügy, nagyon nehéz ügy, és ugye én azt szoktam mondani, hogy amit az emberiség kitalál valamiféle jó célra, azt mindig felhasználja rossz célra is. Hát látjuk ezt például az atomenergiánál. Én azt gondolom, a genetikával is ez a helyzet. Én a magam véleménye alapján azt tudom mondani, hogy nagyon vigyázni kell a genetikával, ez lehet egy második atombomba, csak az a különbség, hogy ez nem robban olyan nagyot, és nem vesszük észre, sokkal csöndesebben szivároghat be. Ugye ezek akár tulajdonságmódosítások, hogyha odaérünk, ami nem biztos olyan távol van, ne adj Isten, emberi klónozás. Ugye nem tartom kizártnak, hogy meg fognak vele próbálkozni, mert ugyan az országok tiltják. De gondoljuk meg, volt már rá próbálkozás, egy olasz professzor, ki bérelt egy hajót és kiment nemzetközi vizekre. Hát ott egy országnak sincsen semmilyen ugye, jogi beavatkozási lehetősége. Szerencsére nem sikerült neki a klónozás. De emlékszem rá, 2-3 éve volt, igen. És csak emberi gént nem szabad módosítani, vagy növényekét állatokét sem? Az szabad. Ugye ez egy külön érdekes téma, a genetikailag módosított növények, körül is azért elég jelentős hisztéria van, aminek a nagy része alaptalan, én azt gondolom, hiszen hát ahogy beszéltünk, Micsurin is ezt azért elég rendesen van ez a hisztéria. Nagyon, és hát ugye körül. egyszer érdemes lenne erről valami tiszta vizet önteni a pohárban, mert azért nem egészen úgy van, ahogy ez a hisztiben látható. Ugye az Egyesült Államokban nagyon előre mentek ezzel a genetikai módosításokkal, én azt gondolom, ebben Európa nem. Na most ugye ebben én szerintem nagyon sok gazdaságpolitikai dolog is van, hiszen hatalmas koncernek vannak az Egyesült Államokban, amik uralják a világ például vetőmag kereskedelmét, és ezek közül nem kevés olyan, amelyik ugye hát genetikai módosított vetőmagokat árul. Nyilván, hogy ez a hatalmas dominancia az ellenérzés szül, és akkor kell keresni valamit, hogy miért. Nagyon könnyű azt mondani, hogy hát ez módosított, ki tudja bennem mit fog csinálni. Én azt gondolom, ezeknek a döntő része nem csinál semmit bennünk. Tehát nem veszélyesek. Nem, mert ugye például, ha megesszük, ugye, akkor a emésztőrendszerünk szétszedi darabokra ezt az egészet. Tehát még ha lenne is benne valami olyan fehérje, ami beavatkozhatna, ha bejutna bele, nem jut belénk, mert szétszedi, megemészti a szervezet, tehát egyben egy fehérje sose jut belénk. Milyen jó lenne, ha belénk jutna a fehérje a emésztőrendszerből, akkor nem kéne inzulin szurkálni, nem meg lehetne enni például, de azért kell szurkálni, de hiába nyelem le, vagy beöntöm a számba az inzulininjekciót, nem fog felszívódni, mert szétszedi az inzulint az emésztőrendszer. Itt ennek egy része, vagy a nagyobbik része inkább csak hiszti, vagy politikai, gazdaságpolitikai probléma, és rengeteg előnye lehet annak, hogyha például mondjuk egy Colorado bogár nem tud mit csinálni a krumpliba. Ha már a COVID-járvánnyal kezdtük, van olyan genetikai konstelláció, amelyben nem kapjuk meg a COVID-ot? Vagy van olyan, amely biztosan súlyosabb fertőzést okoz? Az utóbbi 2 hónapban egyre több adat látott napvilágot különböző genetikai konstellációkról, amelyek hajlamosító vagy ellenálló tényezők a COVID-ra. A legutolsó az tulajdonképpen azt hiszem 2 hete volt, talán egyik a legmeggyőzőbbnek. Ez egy OSA1 nevezetű génről szól, amelynek egy bizonyos variánsa az jelentősen csökkenti a fertőződésnek a kockázatát, vagy ha mégis, akkor nem lesz súlyos lefolyású. Tehát ez például egy ígéretes dolog, de az elején mondtam a mikrobiom ügyet is, hogy úgy néz ki, hogy nem mindegy, hogy milyen baktériumok vannak az orrunkban, mert lehet olyan konstelláció, amelyik kinyírja a vírust, és nem engedi be, és lehet olyan, amelyik sokkal jobban beengedi. Tehát ennek azt gondolom, van jövője, de nem csak a COVID szempontjából, hanem akár az influenza. És ami az oltóanyagot illeti, az úgynevezett vektorvakcinánál, tehát ugye kivágják, vagy mesterségesen előállítják a koronavírusnak azt a génjét, amelyik az úgynevezett tüskefehérje előállítását irányítja, és azt juttatják be a oltással az emberi szervezetbe, sejtmagba vagy a DNS-be, ugye? Hát az emberi szervezetbe juttatnak be egy vírusvektorral, egy többnyire adenovírus, amiben beépítik ezt a másik vírusnak azt a részét, és akkor bekerül ez az adenovírus, beviszi, ugye? Az immunrendszer reagál rá, és akkor elkezdi gyártani az ellenanyagot. A probléma az, hogy nem csak a COVID részlet ellen kezdi el gyártani, hanem az adenovírus ellen is. Tehát ugyanazt az adenovírust már nem célszerű még egyszer használni. Ezért van például az, hogy a Sputnikban 2 oltás, de 2 különböző adenovírus van benne. Tehát más van az egyikben, mint a másikban? Így van. Egyébként sokáig azért nem is tudtak szállítani az oroszok, mert a második adenovírusból úgymond hiány volt,
gyártási problémák miatt, és nem lehet ugyanazt a vírust másodszor is adni, mert az ellen már az immunrendszer reagálna és hatást tanítaná. Ugye ehhez képest lényegesen fejlettebb ez a harmadik generáció, ugye az RNS oltás, mert ott az történik, hogy a vírusnak, mármint most Covid vírusnak azt a fehérjét, aminek a segítségével fertőzni tud, amivel bemegy az emberi sejtekbe, na azt hívják ugye spike proteinnek, vagy S proteinnek, ez ennek a genetikai kódját tartalmazza. Ez az RNS. Na most ugye arról nem beszéltünk, hogy mi az, hogy DNS meg RNS. Hát érdemes azt elképzelni, hogy például mondjuk egy autót akarunk csinálni, ez az ember. És van egy tervrajz, egy ilyen jó vaskos kötet, ugye, ami tartalmazza az autó minden alkatrészét. Na ez a DNS. Most én most kereket akarok csinálni, vagy motort akarok csinálni, akkor ki kell venni ebből a vaskos könyvből a motorra vonatkozó leírást. Igen ám, de hát azt egy szerelő nem tudja olvasni, tehát le kell írni neki, hogy most akkor Pista bácsi hozzon egy alátétet, egy csavart, stb. Ez a kiírás. Na a kiírás az RNS, az a messenger RNS. Pista bácsi a targoncával ezt eltolja az összeszerelőhöz, ez a riboszóma a sejtben, ez a gyár. És akkor ott összerakják. És akkor meglett a motor, ugye? Na, ugyanez történik bennünk, tehát az RNS az a genetikai kódunknak az átírata, hogy megértse a gyár. Na most ezt az RNS-t viszi be a oltással az ember, annak az S-proteinnek az RNS-ét, amit a gyár rögtön megérez, és elkezd az ellenanyagot gyártani rögtön ellene. A zsenialitás még az benne, hogy ez az RNS nem marad bennünk, mert sokan ugye attól félnek, és azért nem akarnak oltást, mert hogy akkor bennünk marad egy idegen nukleinsav információ. Nem marad bennünk, mert, és ez Karikó Katalin zsenialitása, beépítette ebbe az RNS-be egy olyan dolgot, amitől átíródik, tehát megadja az információt, és azonnal megtámadja a sejten belül egy enzim, és szétszedi. Tehát ez bekerült, megcsinálta a feladatát, eltűnt. Merre tart ma a genetika, illetve hogy milyen olyan eredményeket vár a közeljövőben, amelyek áttörést, illetve amelyek olyan új felismeréseket fognak hozni, hogy akár az orvoslás új alapokra kerül általuk? Hát én azt gondolom, hogy egyre több betegségben tudunk genetikailag beavatkozni. Ez nem azt jelenti, hogy öröklődő betegségek hibáit ki tudjuk javítani csak, az is. De ahogy már mondtam, ki tudjuk használni a genetikai ismereteket egészen látszólag távol eső területeken. Gondoljunk például arra, hogy az életkort megmondani mondjuk egy hajszálból vagy egy cseppből. Tehát rendkívül szerteágazó alkalmazási lehetőségei lesznek. Itt további árcsökkenésről kell majd beszélni. Tehát, hogy egyre olcsóbb legyen a technika, így van, a technika egyre olcsóbb és egyre egyszerűbben használható legyen. Például említettem, hogy már van ilyen zsebre rakható szekvenátor. Tehát én azt gondolom, hogy 10-15-20 éven belül eljutunk oda, hogy ez a mindennapi életünk része lesz. Például most az a CRISPR génszabó rendszerről beszéltünk, például mostanában nem sokára fogják engedélyezni egy vadonatúj koronavírus kimutatási technikát, ami ezen alapszik, lényegesen gyorsabb, egyszerűbb és pontosabb, mint a jelenlegi. Tehát olyan területeken is valószínűleg alkalmazni fogjuk a molekuláris biológia vagy genetika információit, amire nem is gondolnánk, hogy az azzal kapcsolatos, például azonosítás, ugye? Ma már van minden iris, ugye, meg vénaszkenner, hát új lenyomatról ne is beszéljünk. A genetikai azonosításnál nincs jobb, csak a sebesség és az ára kérdés. Én bízom benne, hogy néhány éven belül az lesz, hogy ráteszem az ujjam, és nem új lenyomat, hanem genetikai azonosítás lesz, ami megint megváltoztat mindent. Szóval a genetika az körülbelül olyan lesz itt most a 21. században, mint az informatika volt a 20. század végén. Jelentős hatást fog gyakorolni az életünkre, és csak bízni lehet abba, hogy pozitívat. Mert ahogy mondtam, negatívra is ki szoktuk használni azt, amit fölfedezünk, hát reméljük abból lesz a kevesebb. Nagyon szépen köszönöm Lakatos Péter professzornak, hogy így módon tágította ismereteinket hasznosan. Én is köszönöm. Köszönöm szépen. Nem ért véget még műsorunk, mert most következik vadonatúj rovatunk, a Zöld és Zöld, amelyben ismert és ismeretlen emberek rövid történeteit mutatjuk be, alkalmanként egyet-egyet arról, hogy ők mit tesznek hétköznapi életük során a globális felmelegedés ellensúlyozására. A sorozatot a Raiffeisen Bankkal együttműködve készítjük.
Eke Angéla vagyok, és színésznő. Azt gondolom, hogy az érzékenységem a környezetre, vagy a környezetünk védelmére az gyerekkoromból indul, és abszolút nem tudatosan az anyukámmal együtt valahogy ránevelődtünk arra, mivel egyáltalán nem voltunk gazdagok, hogy ne pazaroljunk, és hogy azt, amink van, azt hogyan tudjuk mindig újra felhasználni, illetve lett egy kertünk, és ott valahogy elkezdtük felfedezni azt, hogy hogyan nőnek a zöldségek, a gyümölcsök, hogyan élnek együtt a növények, és mivel ez annyira jelen idejű élmény volt mindkettőnknek az anyukámmal, ezért valahogy mindig együtt csodálkoztunk rá, és ez mint egy ilyen játék belém ivódott. Én olyan kislány voltam, aki a buszról hazafelé megtömte a hátizsákját útközben kövér tyúkhúrral, mert hogy az a pipiknek majd hogy fognak neki örülni. És ezt az egészet, ahogy bekerültem a nagyvárosba, abszolút eldobtam magamtól, és jól esett fürdőzni ebben a beton dzsungelben igazából, és aztán amikor saját háztartásom lett, akkor viszont tényleg egy csapásra visszajött az egész. Elsősorban a vásárlásommal próbálom meg a fenntarthatóságot az életembe képviselni, de valahogy ez egy olyan szellemiség, vagy egy olyan gondolkodás, ami aztán mindenféle helyzetben ott van, jelen való. Piacon vásárolni szerintem azért sokkal jobb, mert egyrészt olyan zöldségeket és gyümölcsöket tudunk bevásárolni, ami innen jön, ahol éppen mi vagyunk, tehát hogy ebből az országból, és mondjuk szerintem egyáltalán nem mindegy, hogy egy répa mondjuk 50 kilométert utazott, vagy 5000-et, mire eljutott hozzánk. Fontos az, hogy én úgy gondoskodjak magamról és a környezetemről, hogy mindent próbáljak meg, amit csak tudok, magam elkészíteni. Én a főzést nagyon szeretem, nincsen rá időm nekem sem, tehát hogy én is állandóan időhiányba szenvedek, de egész egyszerűen sokkal jobb úgy nekiindulni egy-egy napnak, amikor tudom, hogy majd lesz mit elvinni magammal dobozba egyébként, amit már elkészítettem, és hát én például imádok befőzni, tehát hogy a kamrámba nagyon sok olyan befőzött dolog van, amit egyébként ősszel vagy télen abszolút tudok hasznosítani. És nem mindegy, hogy azt veszem ki, amit én csináltam meg, vagy azt veszem ki, amit megvettem a szupermarketben. Ha már a konyhánál tartunk, akkor egyébként a főzés során is abszolút észrevettem azt, idővel, persze gyakorlatban az ember rájön, hogy hogyan tud még felhasználni dolgokat adott esetben, hogyan tud, például nem tudom, régen a répának a zöldjét kidobtuk, de ma már tudom, hogy pestót lehet belőle készíteni, és akkor tök jó, hogy azt az ember felhasználja. De az is nagyon megtetszett és kifejezetten jó érzés komposztálni, hogy amikor főzök, vagy amikor itthon bármit csinálunk, és termeljük a hulladékot, akkor azzal, hogy van komposztálunk a kert végében, azzal egyébként a kommunális hulladékunk szinte a felére csökkent, hiszen a műanyagot, a papírt és az üveget azt itthon külön gyűjtjük, az megy a szelektívbe, az élelmiszerekből fakadó hulladék az megy a komposztba, tehát tényleg maga az, amit mi a kommunális hulladékgyűjtőbe dobunk, az elenyésző. Saját növényi tejet készítek itthon, és kávéba is, illetve főzéshez is most már ezt használom. Ez éppen mandulatej, hogyha itthon csinálom, akkor egyébként a papírdobozt is megspóroljuk. A háztartás körül a tisztítószerek tekintetében én most már abszolút olyan egyébként egy magyar vállalkozástól veszem meg a tisztítószereket, amik abszolút környezetbarátak, és egész egyszerűen már nincs meg az az érzés, mint régen, hogy amit a lefolyóba öntök, vagy amit a mosógépbe beleöntök, vagy amivel mosogatok, az egész egyszerűen, hogyha az nem egy környezetbarát tisztítószer, akkor én nekem folyton az jut eszembe, hogy ez most megy be a folyóinkba, a vizeinkbe, még hogyha ez persze átmegy mindenféle folyamaton, de hát annyira egyértelmű. Ilyen 4 literes
öblítőt és nagy kiszerelésű tisztítószereket vásárolok, ami szintén azért jó, mert nem sok kis műanyag palack gyűlik össze, hanem egy nagy, és ezt egyébként folyton cseréljük, tehát mindig, amikor megrendelem az újabb adagot, akkor a futárnak leadom a kiürültet, és ő visszaviszi egyébként a gyártónak, tehát ez az egész tulajdonképpen újra és újra használódik. Szeretem használni egyébként a saját készítésű tisztítószereket. Amikor van rá időm, akkor készítek, most is éppen ázik az ecetben a rozmaring odakint, ami az egyik legjobb vízkő oldó, de hát ami a legnagyobb kedvencem egyébként, az a szódabikarbóna. A szódabikarbónával lehet a legjobban zsírt oldani, és a padlóról felszedni a koszt. Vízzel kell összekeverni egy kis szódabikarbónát, és én egyébként bizony 4 kézlábra szoktam ilyenkor ereszkedni, és gyökérkefével átsuvickolom a padlót, de ezt körülbelül fél évente egyszer kell megcsinálni, viszont akkor olyan szinten ki tudja takarítani az egészet, le tudja tisztítani a felületet, hogy utána már felmosóval gyerekjáték. Fenntartható módon például öltözködhetünk is. Én nekem most nagy favoritjaim a vintage turkálók, tehát nagyon szeretem, hogyha egy-egy holminak van története, van múltja, és én ezt tovább tudom vinni, ráadásul felhasználom újra ugyanazt a ruhát, amit már egyszer valaki valamiért már levetett. Szeretem az új dolgokat és az új ruhákat, de én ilyen esetben szoktam a tervezői darabokat behozni az életembe, mert az is kapcsolódik ehhez az egészhez, hogy elvesztjük az élményt az egészből, hogyha vásárolunk nyakrafőre, és hogyha belegondolunk, akkor most már tényleg elérhető bármelyik pillanatban, akár egy gombnyomásra meg tudok vásárolni, vagy rendelni valamit, vagy be tudok menni egy üzletbe, de azzal, hogy például egy tervezői darabot, vagy akár egy olyan márkától, ami tudom, hogy a fenntarthatóságot szem előtt tartja, hogyha akár onnan kinézek magamnak valamit, és kivárom a megfelelő pillanatot, amikor tényleg szükségem van arra a ruhadarabra például, vagy összegyűjtöm a pénzt egy-egy tervezői darabra, akkor egész egyszerűen más lesz az élmény. És én sajnálom, hogy ez a mostani életünkből kimarad, mert azzal, hogy minden 5. percben meg tudnék venni egy ruhadarabot, ezzel elfelejtjük értékelni azt, amink van. És hogyha nem tudjuk értékelni az adott ruhadarabokat, vagy akármilyen tárgyat a környezetünkbe, akkor szerintem nem fogunk tudni etikusan gondolkodni róluk. Azt hiszem, hogy nekem a legnehezebb fenntartható életet élni, az a közlekedésben nyilvánult meg eddig. Autóztunk zömmel, főleg abból fakadóan, hogy nekem nem egy munkahelyem van, ahova bemegyek reggel, és onnan hazajövök, tehát hogy nem egy távot kell, hanem tényleg a színházak, a stúdiók, és tehát egész egyszerűen így ingázok egész nap a városban, és azt nagyon sokszor nem tudtam kivitelezni a forgalom miatt, tömegközlekedéssel, még akkor is, hogyha egyébként Budapesten szerintem elég jó a tömegközlekedési hálózat. Most egy új szerelem megoldás született, és ez pedig az elektromos bicikli, ami azért nagyon hasznos, mert ezt egyébként lehet hajtani is, és rásegítéses módszerrel is tud suhanni az ember, de gombnyomásra a hegyen így fel tudok jönni haza a dugó mellett. Mégsem termelek annyi káros anyagot a levegőbe, mint hogyha mondjuk autóznék, vagy robogóval közlekednék. Persze nem lehet a biciklit meg az autót egy lapon emelni, hiszen autóval sokkal messzebbre is el tudunk közlekedni, és nekünk is van autónk, és vidékre, és egyébként is dolgokat vinni. Most kifejezetten arra gondolok, amikor a dugóban azt látom, vagy ahogy láttam régebben is, hogy én magam is egymagam ültem az autóba, és az összes autós körülöttem mindenki egymaga ült az autójába. Tehát, hogy én erre mondom azt, hogy szerintem
Hogyha így nézzük egy lapon, akkor egy elektromos bicikli hosszú távon kedvezőbb megoldás. Eke Angéla vagyok, színésznő, és én arra jöttem rá, hogy ugyan csak egyedül és egymagam csinálom ezeket a fenntartható megoldásokat a mindennapokban, de azt gondolom, hogyha én se csinálnám, akkor az egyel kevesebb lenne, mint hogyha egy valaki csinálná. És én mindig arra gondolok, hogyha valaki azt mondja, hogy én miért csináljam, hogyha csak egy ekkora kis ember vagyok az egész földön, akkor mindig azt mondom, hogy ha csak egy vagy te, akit csinálod, akkor egyel több vagy, mint a nulla. És sok egy, az pedig nagyon sok. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek. Mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisenbank a fenntarthatóságért. A jövő időben. A reményeim szerint sokat lehet tanulni majd ezekből a példákból, és abban bízunk, hogy a bemutatott történetek, szokások mások számára is követendők, eltanulandók lesznek. Mára ez volt a podcast, de ha nem elég belőle mennyi, holnap után, szombat este az RTL Klub képernyőn is találkozhatunk, ugyanis szombat este ott az X-faktort követően jövök az Életünk története című talkshow sorozat újabb epizódjával, amelyben ezúttal Horváth Tamás énekes és szerelme Péterfi Andrea lesznek a vendégeim, akiket, ahogy ebben a sorozatban szokás, kétszer is megöregítünk maszkmesterek, fodrászok, stylistok segítségével, hogy egyszer középkorúként, aztán pedig már igen idősen végigbeszéljük életük elképzelt változásait, nem kis fantáziát megmozgatva mindehez. Akkor lettem igazán önmagam, és akkor ismertem meg önmagamat, mikor megismertem őt. Hisztérikus volt Tamás, vagy mi volt a baj? volt. És amikor ezt így... Kevésnek érezte magát hozzá? Igen. Persze. És ezt folyton el is mondta, hogy nekem ő nem elég Mert jó. kevés is voltam. Andi mellett úgy érzem, hogy váltam férfivá. Addig nem. Szeretném megélni ezt. Én is. Miután a felvételt korábban már elkészítettük, tudom mondani közelről minden más, meg annyi zavarkeltő újságcikk ellenére, mint Horváth Tamás, mint Péterfi Andrea személyében, nagyon kellemes, harmonikus párost ismerhetnek majd meg, és számos meglepetés sztorival is fűszerezik az érzelmes pillanatokat. Tehát szombaton este 10:30 körül az RTL Klubon az X-faktor után. A jövő csütörtökön viszont ugyanitt, a podcast keretei között egészen biztosan találkozunk. Viszlát!